Az Orbitron és a megaharcosok. Kezdődik! Apa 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 kezdődik! Tudod, mikor kezdődik? Mikor? Apa kezdődik! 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 Mikor? Amikor mi akarjuk. Most. Az Orbitron és a megaharcosok. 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 Az előszülés. Leki hiába próbál új kijáratot találni a felső. Kezdjük! Apa kezdődik! Laura szerelme beteljesedett, de hirtelen nem várt akadályjal talál. Kezdődik! Apa kezdődik! Apa kezdődik! Apa kezdődik! Apa kezdődik! Apa kezdődik! Apa kezdődik! Most. Mikor? Most. Mikor? Most. Mikor? Most. Mikor? Amikor mi akarjuk. Most. Az Orbitron és a megaharcosok. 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 Kezdődik! Az Orbitron és a megaharcosok. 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 Kezdődik! Apa kezdődik! Tudod, mikor kezdődik? Mikor? Amikor mi akarjuk. Most. Apa kezdődik!